Szálasi Ferenc az egyik olyan magyar államférfi volt, akinek nevét Hitler és Mussolini mellett szokták felsorolni hasonló elképzelései miatt. Ahogy sok történelmi személy esetében, úgy az ő élete is tele volt olyan érdekességekkel, amiket kevesen tudhatnak. Ebben a videóban Hitler utolsó szövetségesének, a náci Németországot kiszolgáló nemzetvezetőnek az életéből ismerhettek meg érdekes információkat. Tartsatok velem! A tiszta magyar. Szálasi Ferenc származásával kapcsolatban a mai napig több vita van. Annyi bizonyos, hogy anyai ágon szlovák, illetve ruszin származású. Apja felmenői révén beszélt németül és magyarul, de az anyai nemzetiségi kötődésével szakított, így nem beszélt egy szláv nyelvet sem. Édesapját követve római katolikus lett, ellenben édesanyja görög katolikus volt. Szálasit a származása miatt több esetben is kérdőre vonták a magyar politikában. 1938-ban azért, hogy a szélsőséges hungarista nézeteket valló politikust és táborát meggyengítsék, azzal vádolták, hogy örmény származású, és érdemben nem sok köze van a magyarsághoz. A lelkes ballagó. Szálasi fiatal korában a katonai pályát választotta. Az első világháborúban 36 hónapot harcolt a fronton. Mikor megírta a Magyar Állam megépítésének terve című 46 oldalas könyvét, nagy port kavart. Mivel katonatiszt volt ebben az időszakban, ezért rá különösen érvényes volt, hogy nyíltan nem lehet neki politikai véleménye. A politizálás bármilyen formája számára tiltott volt. 20 nap állomásfogságot kapott, és a Magyar Királyi Honvédség vezérkarából való kizárás volt a büntetése. 1934-ben nyugállományba vonult, és ez jelentette számára a politikai pálya kezdetét. A hungarizmus. Első politikai szerepvállalása a fajvédő, nyíltan szélsőjobboldali Magyar Életszövetség tagjaként történt. Mivel több volt tisztársa is tagja volt ennek a szövetségnek, nem csoda, hogy bátorították őt arra, hogy adjon hangot a véleményének. Erre az időszakra alakult ki fejében a hungarizmus gondolata, aminek elnevezését Prohászka Ottokártól vette át. Szálasi elképzelése az volt, hogy az abszolút igazság képes megoldást találni a jövő minden problémájára. Az ő neve alatt vált kifejezetten a hungarizmus főként a zsidó, kevésbé a cigánygyűlölet hazai ideológiájává, ami kiterjedt vallási és faji szinten is. A későbbi nemzetvezetőt számos esetben vádolták emiatt fanatizmussal, azonban a saját börtönnaplójában jegyezte le, hogy ő többnek gondolja magát ettől, mert ő csak az igazságot keresi. Az akarat. Az első párt, aminek vezetője volt, a Nemzeti Akarat pártja, avagy a Nemzet Akaratának pártja. Hivatalosan itt kezdik először használni a nyilas kereszt szimbólumot, ami a szélső jobboldali aktivisták körében már korábban is ismert volt. Szálasi nyíltan elítélte a nácik fajelméletét, de antiszemitizmusukkal maximálisan egyetértett, és csupán emiatt volt hajlandó együttműködni velük. A zagyvaság. Szálasit még gyakran a párttársai is kritizálták. Ez főleg annak volt betudható, hogy bárki, aki a hungarizmus útját követte, gyakran belekavarodott abba, amit Szálasi Ferenc mondott, nyilatkozott vagy írásban közölt. Amikor ezt megjegyezték neki, arra csak az volt a válasza, hogy nem baj, ha nem értik őt, az a lényeg, hogy higgyenek neki. Az őrült naplók. Szálasi Ferenc 1942 és 1946 között vezetett több naplót is, amiben lejegyezte legfontosabb gondolatait. Ebből kiderül, hogy Szálasi gyakorlatilag egy összeesküvés elméletgyártó volt, akinek a lejegyzett kijelentései még ütik is egymást. Sokszor nincs benne összefüggés, és a legtöbb mondat kifejezés olykor magyartalan, új szavakat talált ki, amik mögé homályos definíciókat csatolt.
A sztójai kormányról például azt írta, hogy plutokrata, marxista, judaista, álnemzeti szocialista egyveleg. 1943-tól azt hitte magára, hogy neki kell átvennie Magyarország irányítását, és meggyőződése volt, hogy a korábbi bebörtönzései ellenére Horthy Miklós kormányzó őt fogja kinevezni miniszterelnöknek. Azt hitte, hogy a náci Németországot valójában nem Hitler irányítja, hanem egy háttérhatalom, amit az angolszászok és a zsidók mozgósítanak. Sőt, Szálasi szerint ők is okozták a második világháborút. Az különösen érdekes, hogy Szálasi szándékosan nem foglalkozik írásában olyan késztényekkel, amik fel tudják borítani az összeesküvés elméleteinek és fanatizmusának az alappilléreit. Ilyen például a sztálingrádi csata veresége, vagy a Doni katasztrófa. Ezeknek a vereségeknek a hírére is csak arról írt, hogy a Szovjetunió gyengül, holott a valóságban már rohamléptekkel közelítettek a Magyar Királyság keleti határához. Szálasi feljegyzései 1944 márciusától megritkultak, ugyanis a német megszállás első 2 hetében annyira fel volt azon háborodva, hogy a nácik nem állnak vele szóba, hogy még a naplóvezetéstől is elment a kedve. 1945-ben miután Szálasit elfogták és kiadták Magyarországnak, Budapesten az Andrássy út 60-ban őrizték, amit a nyilasok a hűségházának neveztek, és korábban ott kínozták politikai áldozataikat. Szálasi az utolsó naplóját itt kezdte írni, ezúttal már olyan szándékkal, hogy az őrökön keresztül tudjon üzenni a bíráinak, és megérthessék az ő belső szándékait. Ez nem volt elég ahhoz, hogy megússza a felelősségre vonást. Ez a napló viszont csak fénymásolatok formájában maradt meg Izraelben, és évtizedekig nem tudott róla a magyar történettudomány. Totális háború. Nemzetvezetővé válását követően Szálasi Ferenc bevezette a totális háború fogalmát. Ez annyit jelentett, hogy az ország teljes erőforrását a szovjetek elleni harcba fektette bele, ezzel pedig előidézte, hogy jelentős anyagi károkat okozzon Magyarország számára. A nyilasok által felügyelt területek folyamatosan zavargások helyszínei voltak, az anarchia és a terror jellemezte őket. Az egész ország területén az emberei kivégzéseket hajtottak végre, mivel azt hintették el az emberek közt apró információként, miszerint az egész ország háborús terület, ami a valóságban természetesen nem így volt. A haderő egy része a halálmenetek, zsidók koncentrációs táborba való kíséretével, kivégzésekkel volt elfoglalva, miközben a Vörös Hadsereg elfoglalta Budapestet. Fut a gyáva. Szálasi tartva a szovjetektől 1944 végén az országvezetéssel hazánk nyugati felében létesített főhadiszállásokon helyezkedett el. Farkasgyepűn a Gyepű egy névre hallgató főhadiszállásnál, majd Brembergbányán és Kőszegen, ahol a Gyepű 2 főhadiszálláson bujdosott. Ausztriába menekült, majd feleségül vette kedvesét, Lutz Gizellát. 1945. május 5-én került amerikai fogságba, majd rövidesen kiadták őt Magyarországnak. 1946. március 12-én akasztották fel, emberiség elleni és háborús büntettekért. A kegyelmi kérvényét egy nappal a felakasztását követően juttatták el a Népbíróságok Országos Tanácsához. A kérvény elutasításáig állítólag azért nem vártak, mivel a törvényszék nem tartotta észszerűnek. Úgy tartották, hogy az ekkora mértékű bűncselekmények elkövetésének terhe mellett nem lehet Szálasi erre méltó. A hungarista örökség. Még elfogását megelőzően a mozgalmának vezetésére Szálasi Hennei Árpádot bízta meg, aki több tiszttársával együtt emigrációból szervezte a hungaristák mindennapjait. Ennek köszönhetően alakult meg a hungarista mozgalom hírszolgálata 1946-ban a venezuelai Caracasban. A rokonlélek. Szálasi Ferenc a naplójában lejegyezte, hogy minden vereség ellenére ő az egyetlen, aki Hitler és Mussolini fölé emelkedhet, mert az igazság a hungarizmusban rejlik. Sőt, annyira meg volt győződve az igazáról, hogy szerintem Magyarországon ő lett volna az egyetlen személy, aki tárgyalhatott volna Sztálinnal hazánk sorsáról. A börtönben írta meg, hogy egy bizonyos R.M. hasonlóan hungarista módon szervezi a dolgokat, mégpedig hungarista eszközökkel. Ez az R.M. nem más volt, mint Rákosi Mátyás, és Szálasi azért írta mindezt, mert a hungarista mozgalom gazdasági elképzelései szocialista és enyhén szélső baloldali elemekből tevődött össze,
így a tervutasításos gazdasági elemek szálasi munkáiban is testet öltöttek. Kivégzése előtti utolsó időszakában messianisztikus gondolatokat ébresztett magában, szerette magát azonosítani Jézus Krisztussal, és a magyarok megváltójának hitte magát, aki minden ítélet ellenére nem fog arra a sorsra jutni, mint Hitler vagy Mussolini. Nem lett igaza. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági feliratain keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!